Kecskeméten az elmúlt években sokunknak a ketchupról már nem csak a szósz jut eszébe, hanem mások megsegítése. Hála néhány lelkes védőnőnek, akik évekkel ezelőtt megálmodták az Együtt a Kecskeméti Családokért alapítványt. Az álmokat tettek követték, így életre is hívták az elképzelést, és azóta töretlenül valósítják meg jól eltervezett és gördülékenyen megvalósított adománygyűjtő akcióikat. Az e-ketchup két tagjával, Koleszárikné Bettivel és a 2017-es év védőnőjével, Szabóné Kis Évával töltöttem az ősz első kávészünetét a Tepsiben. Elkezdődött az iskola, becsengettek, és hát ezt nem mondom, hogy bárkinek is könnyű lenne szerintem egy ilyen iskolakezdés, mert azt gondolom, hogy minden családnak az idegeit is és a pénztárcáját is egyaránt megtépázza. De azért vannak olyan családok, akiknek ugye hatványozottan problémát jelent ez az időszak, és hát nem szeretnék, hogy a gyerekek bármilyen hátrányt szenvedjenek. Nekik segítetek ti a ketchuppal most már. Hány éve is segítsetek nekem egy kicsit? Ezzel 4 éve. Ugye ez a tanévkezdési akciótok. Az 2 éve van a tanévkezdési akció. Erről beszéljünk már egy picit, hogy honnan indult az ötlet? Gondolom ötleteltek ti közösen, de hogy ki találta ki, és milyen metódus alapján működtök, hiszen nektek ugye az az egyik bevett szokás ennek kapcsán, hogy konkrét dolgokat kértek, és ez azt gondolom, hogy működik is. Ez a karácsonyi akciónkból, vagy a karácsonyi adományozásunkból indult ki, hogy akkor ne csak a karácsonyt akkor adományozzuk a gyerekeket, hanem az iskolakezdés ugyanolyan megterhelő a szülőknek, mint a karácsony. És egy 2 éve kezdtük el a tanszer adományozásunkat, és nagyon-nagyon sikeres volt ez az év is. Ugye 24 kisgyereknek tudtunk segíteni, az egy osztálynyi gyerek, és kerestünk hozzá egy papírboltot, ahol a szülő ugye leadja nekünk a tanszerlistát, a papírbolt összeállítja azt az adott tanszercsomagot, amit az iskola kér, és keresünk hozzá egy adományozót. Ugye nagyban használjátok ehhez a közösségi médiát, és ott is nagyon működik ez a bizonyos stopolásos rendszer, ugye? Igen. Tehát, hogyha valaki is szeretne segíteni, az év többi akciójában is, amit lebonyolítotok, vagy többi olyan, hát most segélykiáltásban is működik ez a rendszer, vagy ez csak erre lett kitalálva? Nem, teljes mértékben a karácsonyunk is így működik, hogy megtaláljuk a rászorulókat, illetve aki szeretne segíteni, és akkor az is ilyen stoppolásos rendszerrel működik. De most itt a tankönyvek és a tanszereknél is nagyon jól működött ez. És tényleg az, hogy fölraktunk mondjuk egy 5-6 gyereket, és ilyen órákon belül már ugye azok a kérdések jöttek, hogy van-e még valaki. És nem az, hogy így heteket kell, soha nem is kellett így karácsonykor sem, hanem tényleg ilyen bár pillanat alatt. Igen, látom, mindig jönnek a hozzászólásokban. Hogyan talál meg benneteket egy ilyen család, vagy hogyan találjátok meg ti ezeket a családokat, milyen hálón keresztül, vagy milyen szűrőn keresztül? Ugye 4 év alatt vannak állandó családjaink, akiket folyamatosan támogatunk, és vannak, akit a védőnő irányít hozzánk, de van, aki a közösségi média felületén keresztül keres meg minket, azzal fölvesszük személyesen a kapcsolatot, elmegyünk családlátogatásra, kicsit körbe informáljuk a családot más forrásokból, például van, hogy a gyerekjóléti szolgálattól kapunk jelzést, egy pedagógustól. Meg annyi, hogy így, ha mi kimegyünk, megnézzük, mindig védőnő kolléganőtől is, meg itt az alapítványunkban, az ömében védőnők vagyunk. És ugye megvan az az előnye a mi szakmánknak, hogy mi azért rálátunk családokra. És az alapítványunk igyekszik csak az igyekvő, törekvő családokon segíteni. Aki maga is tesz azért, hogy jobbá váljon az élete. És igen, ezeket így mi felülbíráljuk, hogy az a család az most jogosult arra véleményünk szerint, meg egy kolléganőnek is kikérjük a véleményét, hogyha azt látjuk, hogy nem együttműködő a család, akkor sajnos nem tudjuk támogatni, és nem tudjuk segíteni. Ahhoz kell az ő hozzáállása is. Segíteni csak annak lehet, aki akar. Tehát hogy működik ez, hogy vannak olyan családok, akiket folyamatosan támogattok, vagy úgy érzitek, hogy vannak olyan pontok, amikor elengeditek úgymond a kezüket, mert azt mondjátok, hogy most egy-egy olyan időszak van, ami nehezebb, vagy pedig elindultatok X családdal, és most tartotok egy nagy halmaznál, hogyan? Igazából mindig az a célunk, hogy ő saját maga tudjon talpra állni, és hogy el tudjuk engedni egy idő után a kezét. Volt most olyan családunk is, aki már így nem is kért tőlünk segítséget, mert az a 1 év alatt, mondjuk csak egy példát mondok, hogy
volt egy olyan hitel, amit ő nehezen tudott törleszteni, és tényleg így veszélybe került ott sok minden ott a családba, és akkor a havi nagy bevásárlást átvállaltuk. De abból a pénzből, amit mondjuk mi 30 ezer forint értékben bevásároltunk, abból neki föl kellett mutatni azt, hogy akkor befizette mondjuk a távhőfele a tartozását. És egy év alatt ők ezt így meg tudták a segítségünkkel oldani, és azóta is így saját lábukra álltak, és így nem kérnek segítséget. Igen, és utána a következő évben pedig ők jöttek segíteni másik családnak. Igen, de jó. Vannak egyébként olyan, mert ugye azért zömében úgy látom, hogy magánemberek stoppolnak, meg magánemberek segítenek, de vannak olyan nagyobb cégek is esetleg, akik segítenek, vagy eljutott ez a ketchup híre már az elmúlt években, szerintem nagyon sok emberhez, biztosan vannak ilyen nagyobb, nagylelkűbb adományozóitok. Nem muszáj nevet mondani, sőt nem is kérem, csak hogy tehát, hogy azért ez ilyen globálisabban működik most már, azt gondolom, mint az elején, ugye? Hát szerintem ez ugye nem titok, mert ugye ez a médiában is megjelent, hogy városunk legnagyobb cége, ugye a Mercedes segített minket, és az alapítvány kapott most 2 évre használatra egy csodaszép hófehér Mercedes. És aznak most így vettük is tényleg így nagy használat. Most a tanszer adományokban is. Igen, elvenni, akkor a családokhoz kihordtuk. Tudtok-e nekem olyan konkrét esetet mondani, mindenféle beazonosítási forma, név és a többi nélkül, amikor mondjuk esetleg ti is nagyon megrendültetek, vagy ami... Nyilván gondolom, hogy az összes helyzet szinte ilyen, hiszen gyerekekről, családokról, segítségről van szó, akkor azért az embernek a lelke mindig megmozdul, de vannak-e olyan történetek, amik kiemelten sikersztorik esetleg? Vannak sikertörténeteink, nekem van egy, igen, egy család, aki így nagyon közel áll a szívemhez, és ott, ami így a legfájóbb pont szerintem az ember életében, amikor belegondolsz abba, hogy ez veled is megtörténhet bármikor, hogy jön egy olyan betegség, hogy fit vagy egészséges, szaladgálsz, futsz, tornázol, és akkor egyik napról a másikra jön egy olyan diagnózis, hogy tolókocsiba kerülsz. És akkor nyilván neki így anyaként is ezt még nézni, hogy igen, van egy 7. osztályban menő gyerek és egy 1. osztályban menő gyerek, és neki ott helyt kell állni. És nekem, ami ilyen nagyon szívszorító volt itt ennél a családnál, hogy olyan sok alázat volt bennük, hogy így kérni is olyan nagyon félve, nagyon szerényen, és akkor most is, hogy segítettük a tanszercsomagokat megvenni, mondta, hogy jó, akkor ő most szeptemberben nem is kér több segítséget, hanem esetleg majd októberben, és szerintem ez olyan szép, hogy így hozzá tud állni. Meg ebből tényleg így ebből mi is tudunk így töltődni, mert ez így visszarántja mindig az embert, hogy ne panaszkodjunk, ne siránkozzunk, mert nem itt kezdődnek a problémák. Ha segítetek valakinek folyamatosan, akkor egy valaki vállalja nálatok? Tehát úgymond mindenkinek megvan a maga kis családja, vagy azért beugorhat más is, hogyha valami közbe jön, vagy... Tehát azért azt gondolom, hogy ez nyilván ilyen bizalmi alapon működik, igen. Hogyha te egy családhoz oda jársz, akkor ő már megszokta, hát, de gondolom nem bíznak kevésbé Bettiben sem, hogyha mondjuk neked valami közben jön. Ugye mi maximálisan megbízunk egymásba, és igyekszünk, igen, egy valaki tartsa a családdal a kapcsolatot, illetve most önkénteseket is beveszünk a csapatba, és szeretnénk még szorosabbra fűzni a kapcsolatot a családokkal az önkénteseknek a segítségével, mert ugye mi a munka mellett, meg a családunk mellett azért nem jut arra idő, hogy 2-3 hetente rendszeresen tartsuk velük a kapcsolatot, és erre nagyon jók lesznek az önkénteseink, akiket igazából, mint egy állásinterjún úgy meginterjúoltunk, és úgy választottuk ki őket, és már van egy önkéntesünk, aki már 2 családot visz. Van esetleg valami olyan, ami a következő nagy dobásotok, vagy most már a karácsony lesz az, amire majd figyelhetnek az emberek? Tehát ebben az őszi időszakban van-e bármi olyan, ami nálatok ilyen aktuálisan lesz, akár rendezvény, akár akció, akár... Karácsonyra fogom már most rá gyúrni nagyon, hogy az tényleg olyan jó legyen, és olyan családias, bensőséges legyen, mint ami tavaly volt. Tavaly nekem az olyan megható volt, az én egyik anyukám volt, képzeld el, aki elhozta a gyerekét, és akkor volt egy kis éneklés, karácsonyi dalokat, mézes kanálsütés, és akkor mondta, hogy ő neki soha nem volt ilyenben része, hogy ő úgy nőtt föl, hogy ő neki nem énekeltek karácsonyi dalokat, ő nem érezte, mit tudom, mi az a mézes kanálsnak az illata, úgyhogy... Tehát már ő egy ilyen hozott mintáról. Igen, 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 igen.
És így, ez mondjuk számomra furcsa, mert a mi családunkban meg ez nagyon szokás, hogy karácsonykor együtt vagyunk, énekelünk. És ezért van az, hogy szerintem, hogyha így szocializálottuk, mi el se tudjuk képzelni, nem, hogy van ilyen. És pedig van. De mindegyik családunk szerintem olyan, hogy amit ő nem kapott meg, így én azt látom így az anyukáinkon is, hogy ő azt nagyon szeretné megadni, ami az ő életéből kimaradt, hogy így ezek a, tényleg a mi családjaink, mondhatom, hogy az a fajta, aki nem azt fogja tovább vinni, amit ő látott, és jó volt ez nekem, és akkor mindegy, majd ő is felnő így, hanem így tényleg így szeretnének változtatni. Most például az egyik család az mondta, hogy hát olyan nagyon kis lepukkant a házuk, és akkor amiben kértek segítséget, az az, hogy ők szeret, mindent megcsinálnak maguktól, de nincs pénzük megvenni hozzá az alapanyagokat. Festék, ecsert, meg ami kellett, és mondtuk, hogy írják össze. Volt egy kolléganőnk, aki a családjával ezt megfinanszírozta, és akkor mondtuk, hogy annyi csak, hogy kérünk egy előtte-utána képet, és akkor ők csinálják. De hogy elmentünk a festékboltba, ott összeszedtük az anyagot, meg volt egy tüzéfes ismerős. De hogy megvan rá, igen, így az igénye. Meg nyilván most így karácsonyi azok a családjaink, ahol mondjuk van egy beteg, és, vagy több, sajnos több olyan család is van, ahol a kicsi beteg, és akkor a gyógyszerköltségeket, azt nyilván az folyamatosan is azt támogattuk, azt továbbra is. Úgyhogy vannak azért ilyen állandó feladataink, amiket így viszünk tovább. Jó, hát akkor az a lényeg, hogy érdemes tényleg figyelni a közösségi felületeteket, mert ott teszitek ezeket közzé. Igenis, vannak olyan családok, akiknek állandó segítség kell, valószínű, hogy ilyenkor ti mindig szóltok is, és akkor a karácsonyra meg mindenki elkezdhet már készülni, pakolázni, bár most még azért az idő nem olyan, mint hogy a karácsony lenne, de ez a néhány hónap ezt tényleg gyorsan elszalad. Igen, igen. És akkor ott is lesznek majd ajándékok. Ott mindig figyelünk arra, hogy a kicsiknek a kívánsága, amit az angyalkától kér, az, amit megvesz a boltban, nem olyan, amit már így megunt játékok, hanem tényleg az, hogy neki is legyen a fal alatt olyan, ami nem valakinek a megunt játéka, hanem új. És aznak tényleg mindig figyelnek is, hogy aki bevállalja azt a játékot, az mindig új játékot vesz. És akkor azt így eljutatjuk. De majd például lesz egy ilyen közös karácsonyozás keretében adtuk oda. Nyilván, ahol az van, hogy a fa alatt lesz, azt megbeszéltük, hogy akkor az oda kerül be. De ezt nagyon szépen megoldották a családok, és azért mindegyik így valahogy így nem tudom, milyen történt, de elmondták neki, hogy most jön az angyal, és akkor most kapják, és tényleg úgy örültek. Én ilyenkor annyira csak arra gondolok, hogy olyan jó lenne látni ezeket az arcokat, de igazából azt gondolom, hogy azok, akiknek tényleg látni kell, meg kell élni, azok ott vannak, a szülők meg a gyerekek. Én nagyon sok sikert kívánok továbbra is nektek, hogyha bármi köszönjük van, akkor nagyon szívesen vesszük a híreket mindig rólatok, veletek kapcsolatba, és bármiben tudunk, akkor mindig igyekszünk is segíteni, de hát azt gondolom, hogy ti ezt nagyon jól mozgatjátok így néhányan a kecsapban már évek óta, úgyhogy ehhez gratulálunk, meg köszönjük szépen a munkátokat, és akkor legközelebb beszélünk, ha van bármi. Úgy legyen. Köszönjük szépen.